Ha most veszel először a kezedbe kamerát, vagy csak nem tudod, hogy hogyan kell használni, akkor jó helyen jársz, mert most meg fogom mutatni mindent, amit a kamerákról érdemes tudni, és hogy hogyan tudod a legtöbbet kihozni a fotóidból, illetve a videóidból. Sziasztok, én Ákos vagyok a kabaimedia.hu-tól, és akkor vágjunk is bele. Először is a 3 legfontosabb beállítás fog következni, ami minden kamerán megtalálható, ez a rekesz, a záridő és az ISO, az ISO. Ennek a 3-asnak a beállításától függ, hogy a kép sötét lesz-e, világos lesz, el lesz mosódva, vagy épp nem lesz elmosódva. A rekesz, azaz az aperture, azt mutatja meg, hogy a kamerának a rekesze mennyire van nyitva. Van objektív, amely nagyobbra tudja kinyitni a rekeszét, van pedig amelyik csak kisebbre. Minél kisebb ez a szám, ez a rekesz, annál nagyobbra van kinyitva a kamerának a rekesze, és annál több fényt enged be magába, így annál világosabb lesz a kép. És a háttér is jobban el lesz mosódva. Minél nagyobb ez a szám, annál kisebbre van kinyitva a rekesz, és annál sötétebb lesz a kép, mivel annál kevesebb fényt enged be az objektív, és a háttér pedig kevésbé lesz elmosódva, élesebb lesz. A záridő, azaz a shutter speed, azt mutatja meg, hogy a kamerának a zárja mennyi ideig van nyitva. Minél kisebb ez a szám, annál tovább van kinyitva a kamerának a zárja, és annál több fényt enged be magába, annál világosabb lesz a kép, viszont annál jobban el lesz mosódva. Minél nagyobb ez a szám, annál kevesebb ideig lesz nyitva a zár, és annál sötétebb is lesz a kép, viszont a mozgás annál jobban meg lesz állítva. Egy tipp, hogyha videókat készítünk, akkor a záridőt, a frame rate, az FPS-nek a duplájára állítsuk. Például, hogyha 30 FPS-be videózunk, akkor a záridőnk 60 legyen. Az ISO-val digitálisan tudjuk világosítani a képet. Minél kisebb ez a szám, annál sötétebb lesz a kép, viszont annál kevésbé lesz zajos, és minél nagyobb ez a szám, annál világosabb lesz, viszont zajosabb is. Hogyha fotózunk vagy videózunk, akkor először mindig a rekeszt, illetve a záridőt állítsuk be olyanra, ami nekünk megfelelő, és utána, hogyha kell, akkor játszhatunk az ISO-val is. Most a különböző kamera módok fognak következni. Minden kamerán általában van egy ilyen kis tekerhető tekerőke, ahol választani lehet a PS, OM különböző hasonló módok közül. A P mód, azaz programozott autó mód. Itt a kamera állítja be magának a rekeszt és a záridőt, nekünk csak kevés beleszólásunk van abban, hogy mit lehet állítani. Az S mód, vagy máshol TV módnak nevezik, ez a Shutter Priority, azaz a záridő prioritás. Itt mi beállíthatjuk a záridőt, viszont a rekeszt azt magának állítja be a kamera. Az A mód, vagy máshol AV mód, azaz Aperture Priority, azaz rekeszt prioritás. Itt be tudjuk állítani a rekeszt, és a záridőt a kamera magának számolja ki. Illetve még van a M mód, a manuális mód, itt mi tudjuk beállítani úgy a rekeszt, illetve a záridőt is, ahogyan mi szeretnénk. A frame rate, az FPS, azaz a képkocka per másodperc, a videóknál azt adja majd, hogy egy másodperc alatt hány képet készít a kamera, mert ugye a videók azok sok kép összetételéből állnak. Itt általában 24, 30, 50, 60, esetleg 120 vagy 240 hasonlók közül lehet választani a legtöbb készüléken, és ezt attól függően kell választani, hogy épp milyen tartalmat akarunk csinálni, vagy nekünk mi tetszik a legjobban. A legtöbb film az 24 FPS-be készül, viszont a legtöbb YouTube videó általában 30 FPS-be készül, esetleg 60-ba, hogyha valami játékot videózol, és például, hogyha lassításokat szeretnél, és alapból 30 FPS-es a videó, akkor hogyha 60 FPS-ben videózol, akkor a felére le tudod lassítani, és sokkal szebb lesz. Azt is fontos megismerni, hogy milyen fókuszmódok vannak a kamerákon, illetve hogy ezek mikor jók, illetve hogy miket mikor használjuk. Van 2 fő mód, egyik a manuális fókusz, amikor az objektíven lévő tekerőkével kell tekerni a fókuszt, illetve van az autofókusz, amikor a kamera magának dönti el a fókuszt. Az autofókusznak is több módja van. Egyik a single autofókusz, amit akkor érdemes választani, hogyha egy álló valamit fényképezünk, például mondjuk egy tájképet is akár, ekkor a kamera kiválasztja a fókuszt, és onnan nem fog elmozdulni, amíg a képet meg nem készítjük. Van a continuous autofókusz, a folyamatos autofókusz, amelyik folyamatosan leköveti a képet, és például ezzel egy mozgó alanyt, egy mozgó valamit szépen fókuszba lehet tartani. Van a hibrid autofókusz is, amikor a single, illetve a continuous autofókusz között a kamera dönt, hogy épp melyiket használja. Van még egy utolsó fontos dolog, amit érdemes tudni, bár ez főként a fotózáshoz jó, a fájlkiterjesztések. Videóz általában a legtöbb kamerán MOV vagy MP4 közül lehet választani, viszont a fotózáshoz mindegyiken szinte szerintem ki lehet választani, hogy JPEG-be vagy RAW-ba szeretnénk fotózni. A JPEG az kisebb méretű, viszont kevesebb adatot tartalmaz. A RAW pedig nagyobb méretű, de több adatot tartalmaz. Ez azért fontos, hogy mennyi adatot tartalmaz, mivel
a RAW-t sokkal jobban meg lehet szerkeszteni. Hogyha épp mondjuk alul exponáltunk, vagy túl felül exponáltunk, akkor szépen be lehet állítani úgy, ahogy mi szeretnénk, mert ott lesznek azok az adatok, amikből ki lehet venni. Remélem, hogy hasznosnak találtad ezt a videót. Ha igen, akkor nézd meg ezt a videómat is, ahol azt mutattam meg, hogy hogyan tudsz élesebb képeket készíteni. Sziasztok!